Egy festőművésznő és egy fotóművész közös Mozaikok című kiállítása látható Pesterzsébeten, a Gál Imre Galériában. Tajti Eszter és Szent Iváni János részletesen beszélt az alkotásaikról és a kiállításról. A címe azért Mozaikok, mert az életünknek vannak szakaszai, részei, és ez a kiállítás rólunk szól, mire rólunk emberekről, és tulajdonképpen, hogyha végignézzük a képeket, akkor látjuk azt, hogy egy emberi életnek, hogy milyen állomásai vannak élete során. Azért a Mozaikok a címe. Azon kívül technikájában is más, az egyik pasztelkép, másik olaj, és van benne kollás például, olajkolláskép, és természetesen fotók, tehát fotóval együtt kerek a kiállítás. És azért Mozaikok, mert össze van rakva egy-egy korszakunk, az életünknek egy korszakai. Születésünk, fiatalkorunk, öregebb korunk, és a későbbiek. A kiállítást melyik képpel kezdik, mit lehet erről tudni, és meddig jutnak el, mi az utolsó kép? A kiállítás az egy asszonyálma, az első kép, egy pasztelkép, és hogyha végigjárjuk a termet, akkor a vége egy fotó, ott látható, amikor eltávozunk az életünkben egy kis kofferral, amit elviszünk a másik dimenzióba. Ez nem azt jelenti, hogy egy szakrális kiállítás félre ne értse, tehát nem arról szól, csak mivel engem mindig a természet és az ember inspirál, ezért ezzel foglalkozom, és ez a témám állandóan a természet és az emberrel történő dolgok. Ez a portré egy pasztelkép, és ez egy 20 éves koromban készült kép, amikor még nagyon fiatal voltam, és azt hittem, hogy mindent tudok a világról. De azt megéreztem, hogy a mama valamit gondol, és ábránduljuk, és visszagondol az életére. Tehát tulajdonképpen az első kép az egy visszaemlékezése, a nagyomának az élete visszaemlékezése. Erről szól az egész kiállítás. A többi képről mit tudhatunk? Melyiket emelnék ki? Mi a különlegessége az egyes képeknek? Én azt gondolom, hogy a különlegessége minden képnek az, amit valaki meglát benne. Mivel nem vagyunk egyformák, azért mindenkinek, amit ez a kép mond. Például, de hogy érdekességet mesélek róla, hogy a harmadik portré szintén a nagymama, aki Csontváryhoz hasonlóan ezelőtt 5 évvel került ki a fáskamarából. Egérrágta, szintén 21 éves koromban készült, és megmentették a restaurátor barátaim. Például ennek az érdekessége. A mellette lévő erdő azért érdekes, mert az egy olajmontázskép. De több olajmontázskép van különben, és még ami érdekes, hogy sok aranyat használtam ebben a korszakomban. Aranyszínt kevertem, és ez az arany nekem egy olyan szín, ami egyfajta felemelkedettséget, életmegbecsülést, egyfajta önbecsülést, magunkat becsüljük, ilyen témákat visel és hordoz magában. És optimizmust persze. Az Ikarosz című képem az azért érdekes, mert ugye az a híres mondavilágnak a feldolgozása, és azért él optimista színvilágában, mert sokszor egy negatív történet, mint halál, elvesztés, veszteség, az nem mindig hosszú távon lehet, hogy tanul belül és a hasznunkra válik. Az érdekesség az a képnek, hogy szerintem látszik rajta, hogy tehát formailag minden kép szürreális, de azért látszik benne halvány, hogy milyen figurák vannak benne, látszik a repülő figura, látszik a meghasadt tenger, ami szintén inkább egy rét, és az egyik mással foglalkozó látogató az egy arcot látott benne. Tehát tulajdonképpen a lényeg az a képének, hogy mindenki a saját lelkét viszi bele. De úgy is jártam el különben, hogy valaki sírva fagadt a kép láttán, és elrohant, hogy milyen hülyeség az egész, és ezt nem jön nézni. Tehát érdekes a szürreális képalkotás, mert ugyan mindegyik a valóságból születik, de mégis az emberből előhív egy olyan érzelmet, amely benne van, és lehet, hogy mélyen megérinti. Aztán később majd rájön, hogy ennek volt értelme. Ezért vagyok én megosztó személyiségű festő teljes mértékben. Milyen szakmai kapcsolat fűzi Szent Iváni Jánoshoz? Hogyan készültek, hogyan szervezték meg ezt a kiállítást? A szakmai kapcsolatunk 5 éve kezdődött. Nagyon ellenszemes volt a Szent Iváni János nekem, tehát úgy igazából ilyen hátborzongatlan utáltam az embert, tehát teljesen elképzeltem, hogy ez hihetetlen, és elmentem hozzá a műtermébe, és megmutatta a képeit. És akkor eldöntöttem magam, hogy ezzel az ember fog kérdeni, mindig csoportosan, közösen, mert ez a két ember egymással, én meg ő, képileg, vizuálisan, teljesen harmadikulatunk egymással létezni szerintem. És hazafelé indultam, és hívott egy telefonon János, hogy
Azt gondolta, hogy állítsunk együtt mostantól. Tehát ez egy ilyen találkozás volt. Tehát ez a szakmaiság, és ugye nekem a művészet ez komplex, tehát én legszeresen táncolnék, zenélnék, muzsikálnék, egyszerre képeket, fotókat együtt tenném ki, mert ez tényleg így van, mert az őskorban is így volt, hogy az ősember rajzolt, zenélt, táncolt, és körbe karcolta fel az írásait, és ez ezért jó, hogy vele együtt tudunk kiállítani, hogy ez a komplexitás egy picikét összép hozzuk. És hogyha megnézik a kiállítást, látszik azt, hogy az erdőkép például követi a köveket, ugye az kilát meg a képe, és színben is, formában is, ritmusában is, és egyáltalán az egész nagyon-nagyon tud egymáshoz illeszkedni. És zenélnek egymás mellett a képek, szerintem egy kicsit. Milyen korábbi kiállításaik voltak, és hol? 2011-ben volt az első közös kiállításunk, először a Dörgicsei Old Galériában, majd utána nem sokkal, talán 2 hónappal Budapesten a Novák és Novák fotostúdió galériában volt kiállításunk. Aztán a Fogában, aztán Szlovákiában, Pozsonyban, utána a Nagyszombati zsinagógában, aztán most idén a Mohaházban, és ez jubileumi. Milyen technikai eszközöket használt fel a fotózás során, illetve utána bármilyen finomítási eljárást alkalmazott-e? Hát alapvetően fényképezőgépet használtam, és nem nagyon szoktam belenyúlni a képekbe. Amik itt láthatóak, azokon minimális korrekció van, tehát a digitális technika megkövetelte utóélesítések vannak rajtuk. A velencei képen, amit én személy szerint nagyon szeretek, azon van elég erős kontrasztállítás, mert az egy tükröződés. A másik kedvenc az a János egyik kilátónak a lépcsője, az egyszerűen csak a színöméseket állításán esett át. Nem szoktam belenyúlni, fölösleges. Mert hogy éveken át azt tanultam meg, hogy a lehető legegyszerűbb módon, a legpontosabban fejezzem ki magam képben, és ehhez a mai napig tartom magam. Hogyan kell elképzelnünk, hogyan dolgoztak együtt? Spontán és gyorsan. Arra vagyok kíváncsi, hogy amikor a festőművésznő elkészített egy képet, akkor ahhoz készült egy fotó, vagy fordítva történt, vagy együtt leültek és gondolkodtak, ábrándoztak, vagy mégis hogyan dolgoztak együtt? Hát ezen a módon soha. Ő fest, én fényképezek. És miután az élettapasztalataink azok nagyon sokszor egybeesnek, ezért nagyon nagy különbségek nincsenek a megfogalmazás módjában. Nem ez jelenti a nehézséget egy festmény és fotókiállítás rendezésekor, hogy ki mikor mit festett vagy fotózott, hanem az, hogy mennyire tudjuk magunkat megértetni. Eleinte úgy volt a közös kiállításunk például a Novák és Novák galériában, hogy én többnyire építészeti fotókat tettem ki, mert azok kapaszkodót nyújtottak minden befogadó ember számára, és onnan el tudott rugaszkodni a festmény kicsit szabadabb világá felé. Aztán a legutóbbi ezt megelőző kiállításunknál a Mohaházban, aminek az volt a címe, hogy Lélekharangok, ott ezt elengedtük, és én nem építészetet tettem ki, tehát lebegett az egész kiállítás, mert hogy azt szeretnénk elérni, hogy az emberek ne direkt logikai összefüggéseket keressenek, hanem engedjék szabadon magukat és érzékeljenek. Ennyi. Mert hogy az is egy tapasztalat, hogy az emberek beleragadtak a fotó valóságába. Több milliárd kép készül naponta vagy percenként, és azt a fajta szellemi elrugaszkodást, ami egy festmény befogadásához kell, már nem hajlandók megtenni. Ezért gondoltuk eleinte úgy, hogy a fotó az egy ilyen kiegészítő segítség, hogy mindenki tudja értelmezni az egészet. De ezzel felhagytunk, mert nem lehet didaktikus, azok se voltak didaktikus kiállítások, de igyekszünk egy szabadabb életérzést közvetíteni. A kiállításon lévő található alkotások közül van-e kedvence, és hogyha igen, akkor miért éppen az? A saját képeim közül szeretem a Velenceit, meg hát a mögöttem levő Dunát természetesen, mert azért álltunk ide. Mindegyiket szeretem. Tehát amit nem szeretnék annyira, azt nem is állítom ki soha. Az marad a számítógép memóriájában. A Velencei azért kedvenc képem, mert a házi használatban a címet adok neki, akkor az az élethajója. Mert ez egy tükröződés, visszatükröződése. Tehát nem így néz ki semmi se, ahogy kinéz, és az eredeti felvételen azért kellett kontrasztot állítani, mert hogy akkor egy nagyon lebegős, nagyon más dimenzióbeli kép volt. Így viszont mindenki számára értelmezhető az, hogy ez micsoda.
A zárókép viszont, ami a lépcső fölött lóg, az pedig azért kedvencem, mert talán emlékeznek rá, hogy január táján volt egy nagyon erős ködös időszak, tehát heteken át köd volt. És akkor egyszer kijöttem az Eszterrel Erzsébetre, és mikor mentem vissza, akkor végigfényképeztem a Dunapartot. És ezt a szobrot, amit szerintem a Keleti Éva Timár Józsefet ábrázoló képe alapján készítettek, régi vágyam volt, és pont olyan köd volt, hogy tökéletesen jó volt. A kiállítás mondani valójában pedig az van, hogy egy elég nehéz csomaggal megyünk el legtöbben, és ez a kép nekem arról szól. Ha elolvasták a kifüggesztett életrajzomat, akkor láthatják, hogy autodidakta vagyok, tehát önképzésre jutottam ide, ahova jutottam, és mindig az volt a szerencsém, hogy az a munka, amit letettem, az megfelelőnek találtatott arra, hogy hosszabb távon is együtt dolgozunk, és így lettem például a Magyar Televízió operatőre is. És ez nagyon fontos volt az én számomra, mert természetfilmet készíteni Magyarországon nem ugyanaz, mint David Attenborough mellett operatőrnek lenni. Tehát nagyon kellett figyelni, mert a 3 nap forgatási idő az nem fél év. Ennél fogva 2 dolgot nagyon meg tudtam élni. Az egyik, hogy megéltem azt, hogy én a természet része vagyok, mint ember, és ez kitörölhetetlen. A másik pedig, hogy ennyi idő alatt igazán az ember csak a szépséget tudja megörökíteni, mert arra, hogy elmélyült, tudományos igényű munkát tegyen le az asztalra, arra nincs volt 3 nap forgatási idő alatt. Még akkor is, ha voltak segítők. Tehát ez mindig egy kicsit felszínes marad, de a szépség az nem. Tehát a szépség az olyan erős közvetítő erő, hogy az átvisz majdnem mindent.